2025-ben visszatér a cápák között. Vadonatúj cápákkal. Boinka Miklós, a csaptelepek és zuhanykabinok nagykövete. Hazai és spanyolországi prémium és ipari ingatlanok befektetője. Perfekcionista, aki hisz a részletekben. Érdekli minden, ami fenntartható, trendi és extrém. Hobbija a határidős deviza és több száz telefonszámot tart észben. Tóth Ildikó. 21 évesen az autóiparban épített karriert. A birodalom eladása után egy időre Brazíliába költözött, majd a luxus ingatlan fejlesztések felé fordult. A nagy kockázatú üzletek érdeklik, abba fektet, ami másoknak már túl rizikós. Michelin csillagos séfektől tanult főzni, a sztéket véresen szereti. Latve Farbad. A bankárképző mentori programjának társalapítója, több évtizedes tapasztalattal rendelkezik nagyvállalati pénzügyi és tőkepiaci területeken. Korábban a budapesti értéktőzsde vezérigazgatója és alelnöke is volt. Szeret síelni és vitorlázni, de legnagyobb szenvedélye a golf, ahol ugyanabban a precizitásban hisz, mint az üzleti életben. Csillag Péter. Beceneve El Presidente. A Magyar Üzleti Angyal Egyesület elnöke. Volt már sofőr, bértélapó, kertész és biztonsági őr Fradi meccsen. Majd az ország legnagyobb adattechnológiai tanácsadó cégét építette fel, aminek eladása után gyorsan fejlődő vállalkozások mentora lett. Sportfüggő, szereti a szellemi és fizikai határait feszegetni, utazásra, túrázásra és hegymászásra nem sajnálja a pénzt. Waberer György. 160 céget épített. Európa egyik legnagyobb logisztikai vállalatától a legigényesebb magánkórházig. Klinikáját egy olyan jövőért hozta létre, melyben már senki nem hal bele megelőzhető betegségekbe. Hamarosan nagyszabású egészségügyi programot indít, amitől társadalomszintű változásokat vár. Célkitűzésben merész, természetes közege a lehetetlen. Nem a pénz, hanem a játék, a szépség, a verseny hajtja. Sauer Tamás. A szavak mestere. Családi örökségként irányítja az ország egyik legnagyobb kiadóvállalatát, a HVG-t, de otthonosan mozog a pénzügyek és a startupok világában is. 6 évet élt Londonban, megjárta a multik világát, és abban hisz, hogy a tudás a legnagyobb hatalom. Megszállottan sportol, fut, síel, boxol, és a tudományok szerelmese. Orbók Ilona. Az adócápa. A BDO Magyarország cégcsoport egyik tulajdonos ügyvezetője. A globális adóstruktúrák kialakításának nemzetközi szakértője. Emellett befektető és a luxusipar legmeghatározóbb magyarországi gazdasági szakembere. Elkötelezett támogatója a nők sikeres üzlet, munka, család egyensúlyának. Balogh Petya. A tech cápa. 19 éves kora óta épít startupokat. Az egyike azoknak, akik a legtöbbet tették azért, hogy Magyarországon a vállalkozó ne szitokszó legyen. Angyal befektető, cége a Start Holding, hazánk legaktívabb startup inkubátora, melyet tőzsdére vitt. Szerinte a luxus termékek státuszszimbólumok, kocsit csak használtan vesz. Lakatos István. A számok embere, aki minden döntését matematikai pontossággal hozza meg. Felveszi a versenyt a számológéppel, és a táblázatok világában is otthonosan mozog. A Bravo Group Holding vezérigazgatója és társtulajdonosa. Ha teljesen másból kellene megélnie, legszívesebben síhotelt üzemeltetne Ausztriában. Balogh Levente. A vizek ura. A Szentkirályi Ásványvíz alapító tulajdonosa. Üzleti sikereinek titka a folyamatos innováció és a minőségre törekvés. Mára az élelmiszeripar megkerülhetetlen szereplője, mentor, a nemzeti és nemzetközi márkaépítés nagykövete. Márkás órákat gyűjt. 4 danos, feketeöves mestercselgáncsozó.